Szia! Magyar Adri táncoltató vagyok. Célom az, hogy havonta legalább 100 debreceni nő életébe hozzam el a tánc és önfelett mozgás örömét. Készítettem neked egy videósorozatot, amelyben be fogom mutatni, hogy mire számíthatsz, ha eljössz hozzám órára. Az első videóban el fogom mondani, hogy mi a különbség egy sima táncóra és egy latin tánc fitness óra között. A második videóban azt fogom elmondani, hogy mire számíthatsz, hogyha eljössz egy ilyen órára, mit fogsz érezni, hogyan fogod magad érezni. A harmadik videóban meg fogom veled ismertetni az óra menetét, milyen részekből áll össze. A negyedik videó arról fog szólni, hogy milyen jelzéseket használok arra, hogy irányítsam az órát. Az ötödik videóban a leggyakrabban előforduló lépéseket és lépéskombinációkat fogom neked megtanítani, melyeket, hogyha otthon megpróbálsz velem, akkor már egy lépéssel előrébb jársz, és amikor az első órádon vagy, már ismerősként fogod üdvözölni őket. A hatodik videóban egy nagyon kis trükkös lépést, a szimpla dupla lépést fogom megismertetni veled, ami nagyon sokszor előfordul az órán, és szerintem könnyebb lesz neked, hogyha megtanuljuk együtt előre. A hetedik videó pedig arról fog szólni, hogy kinek nem ajánlom a latin tánc fitness órákat. El fogom mondani, hogy mikor ne gyere hozzám. Ugye mennyire szuper, hogy mire az első órádra jössz, addigra már felkészülve érkezhetsz, hiszen már tudod, hogy mire számíthatsz, engem is megismersz, és én is remélem, hogy hamarosan megismerlek az első órámon. Ahhoz, hogy mindez megtörténhessen, iratkozz fel itt, add meg a neved és e-mail címed, és hamarosan találkozunk. Táncban gazdag, szép napot kívánok neked!